Hello, itt Ricsi a Gaming.hu csatorna létrehozója. A csatorna többnyében gameplay csak live körében lesz, a többi game review, trailerek, tutoriálok és sok más érdekességek. A csatorna inkább ilyen bemutatásokon függ, tehát több főket is veszünk fel, akik iratkozni szeretnének, azok a dolguk annyi, hogy bemutatnak egy top 10-et, például egy top 10-et az újonnan várt játékok 2015-ben. Más metódusok is vannak, nem muszáj top 10-et bemutatni, hanem lehet csak narrátor, szövegszerkesztő vagy videószerkesztő. A narrátor kap egy szöveget, amit folyékonyan kell olvasnia. A szövegszerkesztőnek szerkesztenie kell egy szöveget, ami helyes legyen és minél világosabb a nézőknek. Nem kell bővíteni mindenféle hülyességgel. A videószerkesztő megkapja a videó alapját, és ő is minél világosabbá kell tegye azt, amit a narrátor felolvas. Körülbelül a videószerkesztő ábrázolnia próbálja azt, amit a narrátor felolvas. Persze a saját ötletekkel is jöhet. Minél több jelentkezőket várunk munkáitokat, ezen az e-mailen várom a gaming.hu@yahoo.com. A narrátorok, szövegszerkesztők és a videószerkesztők készítik el a fenti elsoroltakat. Én csak live-okkal foglalkozom, persze besegítek. Az én mostani mikrofonom elég rossz, ezért bocsánatot kérek. Köszönöm a figyelmet, és a következőben az intrókat fogjátok látni.